Na hát sziasztok újra! 2026. január 1-e van, úgyhogy itt van újra a termelési és elfogyasztási adatoknak a leolvasásának az ideje, de mindenek előtt mindenkinek sikerekben, egészségben és napfényben gazdag, boldog új évet kívánok! Ugye ez most ellentmondásnak tűnhet, de valójában a rendszer 2024. december 26-án lett aktiválva, ezért ugye az egyéves videó azért került ki 26-án, de hát áttértünk ugye eléggé hamar az év elején a elsőjei óra leolvasásra, úgyhogy ezt most ejtsük is meg, és most egy képernyőn fogom mutatni a SmartTest és a BMS applikációt, úgyhogy nézzük is meg. Nos, tehát itt vagyunk a napelem felügyeleti applikációknál. Belépünk a SmartTest-be, megnyitjuk az eszközt, és rányomunk oda, hogy PV. Hát ugye a mai nap is csak annyit használtam el, ami szokásos 1 kWh körüli mennyiség, ugye ezt szépen vissza is töltötte a rendszer, és hogyha rámegyünk oda, hogy Year, és az előző évre, akkor decemberben 29,68 kWh termelődött meg, ugye ez csak a megtermelt, tehát nem az elhasznált, de totálban már meg vagyunk majdnem a 1 megawatt-órával, amit termelt szintén, és akkor nézzük a BMS applikációt, és akkor itt az akkumulátor applikációban szépen látszik, hogy feltöltődött az akkumulátor, ugye 200 Ah lett neki megadva kapacitásnak, és 145 ciklus van az akkumulátorban, úgyhogy szerintem ez is nagyon jó, hogy egy év alatt csak 145 ciklus került bele. A hőmérsékletek teljesen jók, a cella feszültség differencia az szerintem ennyi belefér, amikor töltés alatt van a akkucsomag. Én ettől nem esek pánikba, hogy ez ennyire mutatja ilyenkor, mert ugye én szerintem teljesen normális, hogyha töltés-merítés közben pár darab cella egy kicsit el van mászva egymástól, de én szerintem ez még tűrés határon belül van, úgyhogy ennyit a BMS-ről, és akkor nézzük meg a mérő óraállást. És hát a fogyasztásmérőnk az 714,1 kWh-nál. Úgyhogy ezeket az adatokat most nézzük meg a táblázatban, ahogy szoktuk. És hogyha itt most a táblázatban nézzük, akkor az utolsó sorban látható, hogy 2025. 12. hó 1-től 2026. 1. hó 1-ig 31 nap telt el, azaz 29,68 kWh-t mutatott ugye a Smart S. A valós mérőóránk az 717,1 kWh-nál, úgyhogy a hónapban 18,8 kWh-t tudtunk elhasználni. A BMS-be 145 ciklus került, a havi BMS ciklus számunk az 6 darab ciklus került bele, na most ebből hát leginkább 4 minimum került nem 4 nem, olyan 2-3 került bele a kettős konverzióval, úgyhogy elég gyenge volt a hónap, ez 37 forinttal csak 703 forint, 70 forinttal 1316, de hogyha utána alatta megnézzük, akkor a Excel táblázat az szépen egyesíti is nekünk, 37 forinttal számolva 26.820 forintot spóroltunk,
70 forinttal számolva viszont, ami inkább reálisabb, mert ugye ez a fogyasztás eddig ebbe a házrészben nem létezett, az 50.197 forint így az egy évben, és hát nekem mondhatjátok, hogy ebbe már benne volna a rendszerhasználati díj, de a rendszerhasználati díjat is ki kéne fizetni, ez inkább kétszer-háromszor annyi. Tehát én úgy veszem, hogy valahol a kettő között reális, amit lehetett spórolni egy év alatt. Tehát, hogyha kétszeresét veszik 100 vagy háromszorosát, akkor 150, de inkább az 50 és a 150 között spóroltunk valahol. Én szerintem ez nagyon jó eredmény, úgyhogy én meg vagyok elégedve a kis rendszerrel. Ha esetleg tetszett a videó, akkor nyomj egy lájkot, ha nem tetted még meg, akkor iratkozzál fel. Persze semmi se kötelező. Én köszönöm a figyelmet, szevasztok!